hát a 4 éves, akkor 3,5 éves fiamnak vettük, és nagyon-nagyon tetszik neki, azóta is, hát heti rendszerességgel. Egy ideig minden este azt hallgatta elalváskor, és azóta is autóban gyakran hallgatja. Nagyon szereti, és tényleg tanulja a szabályokat belőle, tehát hogy lehet hallani, hogy visszamondja aztán, hogy tudja, hogy nem lehet az úttestre kiszaladgálni. Úgyhogy mi nagyon szeretjük. Hát nem tudom, elejétől végéig szereti, tehát csak szereti mindkét a Tobiast és a Balambért, nagyon szereti, neki is van egy kis öccse ugyanúgy, bár ő még óvodás maga is, de nagyon, tehát pont nagyon jó a helyzet, mint nálunk, úgyhogy mindenképp, nagyon sokat tanul belőle, tehát tényleg nagyon szeret elszaladgálni, meg mindig gond volt, hogy kiszaladt az úttestre, és tényleg meghallgatta párszor, és onnantól kezdve sokat javult a hozzáállás a közlekedéshez.